Na most vesz, várjál csak oda. Nagy csapat. Már vissza, már lehetünk. De azt mondja, hogy arról vissza, hogy nem. Úgy valami kiderült. Csak ezt a kávot. Eddig összmusztrált engem. Ebbe, kurva! Ne világítsa lézerrel, mikor lesz? Ott jön valaki. Világít csak lézerre, hát látszódik. Nem látszik semmi. De, egy kicsi látszódik. Gönci! Gyere, Gönci! Videózzuk le magunkat! Menjünk le! Várja, balgok egy kis lámpot! Ez az, erről van szó. Világítsuk a fofákat! Bagi! Kék, várj már! Hát ide! Várja, Ha jó lesz, add ide! add meg! Pinkit, vesznek egymás! Kamera! Játszolok? Vagy járva, add ide majd a bagról! Na, vagy én téged! A bagról csináljuk a karom! Na! A bagról! Így jött egy kis pálik egyet. Játszolok! No, Pinolo! Add ide! A bagíroságot! Na jó, Gec, most olyat csinálok, basz meg. Figyeljük a bagíroságot! Figyelj! Ja! Figyelj már be! Majd zárás lesz. Meg! Meg lejjebb, már nem bírja idő. Ilyen a bagíroságot. És amely csak bír. Azt ugye, megemelkedett a tűz. Megemelkedett. Azt ugye, az anyát itt már tikoltam a pót. Ó, átugrott a tűzön, rohadjon meg. Jaj. Térjünk a témára. Most átsétáltam, Palika. Palika, sétanyika. Várjál még össze. Az a tűzhozni, mert nem látom semmi. Egy tűzátugrás. Ott az igazi Gönci. Vagy ez csak föl. Én módon, ezt még nem láttam. Milyen Dávid! Nem láttam. Ja, hogy el akarna lenni. Hát nem van már tűz. A Gönci megy úgy látszik. Még! Adjál ovaká! Ó! Megemelkedik. Ugorját a tűz felett. Gönci igazságát. Kóla. Gyerünk, még nagy alá. Gyerünk. Gönci. Átugrott. Ez nem nagy valami volt. Lassabban. Lassan, Baki. Nézzük a Baki. Ezt nem mertem volna. Hát azt csináljad már. Lassan. Lassan! Állj bele! Egy másodpercig állj bele. Számolom. Hát semmi nem volt. Belállja! Add ide. Vegyétek föl, hogy halok meg. Ezt jön, beláll. Ezt ugye? Na, az a baj, a cipőben sajnálom. Dávid, én csinálom. Én magam sem sajnálom úgy. Menj elég. Vigyázzál, Dávid.
Na, hajrá, akkor és ez a kis alkohol. Gyerünk! Mire gyerek, menjél már! Te folyj! Ezt ő vette? Jó van. Az anyját. Van még 4 perc, 35 másodperc. Hát azt mondja, nem csuk rá. Tényleg bezárta izét. De akkor aki jön át, akinek van világítás. De ha akar egy kommandóba. Mennyi az idő, az is lényeg. De akkor úgy tudom, hogy alszanak, hogy nem alszanak. Hülyeség, mennyi az idő? Tényleg? Annyi. Mutasd! Röldjál, mennyi az idő. Nem láttam, mutasd. Mondom, hogy Szepjel vissza. Jó van, na, akkor azt mondjuk, lassú csak le. Fogd már át, Pali. Lassú Ez már. még mindig a Pali, fogd már át. Azt akarom. Na gyere, Pali. Morena, morena, I give you my love. Dávid, te itt maradsz. Itt maradsz. Igen. Nekem benne van. Igen, én tudom. Mikor? Emlékszem, mit csinál? Recskázom. Nem is látszanak, de baj, hogy Rókat adom barosra. Say goodbye. Mi van? Tirpok? írták. És hát ugye. Nagyra nyitja a beteg. Keresd már a kamerával. Elment. Marikával. Hülye van. Megígye. No. Morena, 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 I give you my love. Morena, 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 I give you my love. Morena, morena. A zenét elbaszom. Saját. Múkodj! Nem tudom, hol. Hol? Mi? Te? Hogy így? Cukrászot. Jó, nyársodom. Vagy ügyeség. Persze. Végig. Esetleg. Göncsivel. Mikor mész? Nem még most bazd. Miért? Elmenni vásárolni, szemben volt, megyek, szemben volt, akkor szépen, akkor a tiszteletet, hogy a helyem szemben, hogy nem megyek el, de neki, ezt találni. Igazán elfelem az én szépen. Lájkizok, mint... Eredeti. De világít a lézered nekem jobban. Tudod? Nem állok. Hagyjuk így. Ja. Szóval keresd.